Sziasztok! Ez az utolsó napom Port Villában, úgyhogy már nem nagyon volt hova halogatni, hogy most már elkészítsem ezt a videót, így nagyjából összegezve azt, amit itt láttam, hallottam, tapasztaltam, amibe bele tudtam nézni, amit ki tudtam próbálni. Ahogyan készültem, egyébként viszonylag sok jegyzetet írtam. Voltam így menet közben, hogy még erről is lehetne, még azt hozzá lehetne tenni, meg hát nem kizárt az, hogy lesz menet közben is ilyen, ami csak így eszembe jut, és azt még elmesélem, meg aztán lehet, hogy lesz olyan, hogy ebben nem megyek bele inkább annyira. Egyébként ez nem az első felvétel, amit most éppen próbálok vele mondani a kamerába, tehát volt már, hogy voltam vele, hogy inkább kezdem előről. Na, de igyekszek belecsapni. Szóval az első az, hogy voltam egy helyi iskolába, ez egy helyi magániskola, az a nevük, hogy Pikinini Playtime. A Pikinini az gyereket jelent, és hát nyilván a Playtime az játékidő itt is, és ebből arra asszociálna inkább az ember, hogy ez egy óvoda, vagy valamilyen általános iskola, annak is inkább egy alsó tagozata, de nem, tehát itt elmennek egészen az érettségiig, tehát itt is van egy ilyen final exam, amikor végeznek, bár nem tudom, hogy konkrétan ugyanaz a fajta központi érettségi van-e, vagy itt helyiek állítják össze. Viszont érdekes, hogy itt nem 8 plusz 4 vagy 8 plusz 5 osztály van, hanem inkább a 6 plusz 6 az, ami jellemző, és az utolsó évben van az, vagy az utolsó 2 évben, hogy így differenciáltan tanulnak különböző dolgokat, mint például művészeteket, vagy tudományt. Ja, ez kevésbé a misszió része, inkább csak ami engem pedagógiailag érdekelt. Hát lehet, hogy ez talán részletesebb kifejtésre inkább majd csak a saját környezetembe kerül, de mindenféleképpen jelezzétek, hogyha egyébként megyek egy gyülekezetbe, és ez is érdekelné a helyieket, akkor szívesen átnézem ezeket a dolgokat, és igyekszek egy kicsivel többet beszélni róla. Ja, és voltam itt a helyi szervezet, ugye én a Wycliffe az, amin keresztül gyűjtöttem az adományt, de itt, ami terepen van szervezet, az SIL, jelen esetben az SIL Vanuatu. Ugye általuk kapom most ezt a szállást is, ahol éppen vagyok, amit egy korábbi videóban megmutattam. És volt, hogy elmentem az irodájukba, és akkor ők minden hétköznap reggel összegyűlnek reggel 8-kor, és tartanak egy áhítatot. Ez annyiból tart, vagy annyiból áll, hogy imádkoznak, és elolvassák a következő fejezetet a Bibliából. Ja, és ezt biszlamául teszik, és versenként, tehát mennek körbe, és az első ember olvassa az első verset, a második a következőt, és így tovább. Körbeérnek, folytatják egészen addig, amíg be nem fejezik a fejezetet, és aztán beszélgetnek róla, majd egy imádsággal zárják le. Igazából ma reggel is elindultam, amikor először mentünk, akkor még együtt mentem Mikivel. Ugye Miki és Zsófi az, akik itt vannak magyarok, és hát alapvetően nem itt Port Villában, hanem Tannán, de most ide jöttek Port Villában, majd erről is fogok egy kicsit beszélni. És ja, Mikivel elmentem az áhítatra, és ott gondoltam, hogy jó, most ma reggel Miki nem tudott jönni, de elmegyek egyedül, és eltévedtem. És vicces volt, hogy így, talán ez az utca volt, hogy ja, itt nincsenek utcanevek, tehát így az alapján nem tudsz tájékozódni, tehát maximum tájékozódási pontok vannak. Tehát például a bejárat előtt van egy kicsi üzlet, az a neve, hogy Benny Store, és akkor mindenki tudja, hogy nem mindenki, de a környékbeliek tudják, hogy a Seven Star Benny Store, a Seven Star az a 7 csillag, mert van a tengerparti rész, és akkor annak is van egy külön neve, és akkor így föl van osztva különböző részekre a város, és akkor ez a Seven Star, és akkor itt a Benny Store az, amihez tudunk viszonyítani.
Na, szóval a lényeg az, hogy elindultam, és hát nem nagyon találtam meg az utcákat, és bementem, már nem tudom mennyi ideje mentem, én azt hittem, hogy jó irányba, hogy majd kikötök mondjuk a tengerpartnál, de nem egészen párhuzamos az az utca, amit párhuzamosnak érez az ember, miközben halad rajta. És akkor egyszer csak írtam a Mikinek, hogy nem tudom, hogy éppen mit csinál, de jó lenne, hogyha tudna segíteni, hogy jutok haza, mert hiába kérdezem meg az embereket, akár angolul, akár a magam szegényes biztlamá tudásával, hogy hol van a Benny Store, nem hallottak róla. Tehát így mondták, hogy arra, vagy lehet, hogy arra, mindegy, valamelyik talán a kettő közül. Ebből nehéz elindulni, de aztán Miki jött, és megosztottam vele a helyzetemet Messengeren keresztül. Van egy helyi SIM-kártyám, és akkor azzal van egy néhány gigabyte internetem ilyen szükség esetére. Egyébként arról posztolok általában a Facebookra, de ilyen Starlink-kel van wifi, amivel a videókat föl tudom tölteni. Szóval hogy arra jó volt például ez az internet, hogy meg tudtam vele osztani a helyzetemet, és az alapján megtalált autóval, és visszahozott, de addigra már vége volt az áhítatnak. Ja, és a legszebb az, hogy csak néhány ember volt az utcán, mert egyébként a meccset azt itt is nézik, és amikor véget ért a meccs, akkor így azt lehetett hallani, hogy az utcán mindenhol elkezdtek őrülten dudálni az emberek, tehát így gondolom, aki éppen a spanyoloknak szurkolt, ha jól tudom, ők győztek, azok így örültek annak, hogy akkor az ő csapatuk győzött. Tehát Vanuatu egy meglepően foci rajongó állam. Ja, de izgalmas volt eltévedni egy városban, amit nem ismerek, úgy, hogy nem lehet tájékozódni, vagy nem ismerem a tájékozódási pontokat, és alig beszélem a helyi nyelvet, de hát kellett egy ilyen kaland is. És végül is megoldottuk. Aztán nyomtattunk, mert hogy Mikiék bibliaismeretet tanítanak a tannaiaknak, azon túl, hogy a biblia fordításban is benne vannak. Elsősorban az, hogy hogyan gondolkodjunk a Bibliáról, hogyan vizsgáljunk meg benne dolgokat. Erről majd Facebookra fogok posztolni, hogy néz ki kb. Egy ilyen tankönyv. Igazából abban segítettem, hogy ezeknek a nyomtatásánál ott lenni, szortírozni, összetűzni, stb. Ami hát nem ez az embernek az elsődleges képe arról, hogy mit csinál az, aki missziózik, de egyébként ez is a része. És a sok ilyen adminisztratívnak tűnő apróság azért eléggé nagy súlyt tud kapni akkor, amikor ezekre szükség van. Mert volt, aki összeállította ezeket a tankönyveket, ők pedig most csinálták ezt a részét, vagy hát nem mi csináltuk most ezt a részét, hogy kinyomtattuk, és konkrétan egy ilyen tankönyv jellegű formába öntöttük. Ja, meg viszünk majd le audiobibliákat, mert hogy itt az olvasás az kevésbé jellemző, meg az írás, és jobb az, hogyha tudják hallani ezt a szöveget, tehát inkább beszélt, mint írott a nyelv, bár írják is, de nagyon érdekes, hogy nincsenek kötött szabályok, hogy hogyan írsz le dolgokat. Tehát az, hogy YA, meg az, hogy IA, az igazából ugyanúgy azt jelenti, hogy ja, ami azt jelenti, hogy ez. De hogy éppen hogy írod, az ilyen, hogy van kedved hozzá. Ugyanez a helyzet a köszönömmel is például. Tehát leírhatod úgy, hogy tank you, de hogy a you az csak YU, vagy úgy, hogy tanki U egybe. Vagy van, aki TH-val írja ilyen angolosan, de hogy ez ilyen tökre ez a hogy van kedved éppen leírni. Ami nagyon érdekes, és néha nem jövök rá, amikor látok egy szöveget, hogy ja, ez ugyanaz, mint amit korábban már láttam, vagy hallottam, csak éppen nem úgy írják. Igen, és akkor egy pár szó egyébként arról, hogy akikkel itt vagyok, hogy az ő életük nagyjából hogyan zajlik.
vagy most éppen itt vannak ők is Sportvilában, holnap fogunk együtt utazni reggel, legalábbis minden reménység szerint, és ezt miért mondom, majd mindjárt arra is kitérek. De hogy ezt tudni kell, hogy ők ilyen évente kétszer jönnek föl. Mert hogy az, hogy nyilván nem hagyják ott a gyerekeket, és az, hogy följönnek családostul, az hát egy ilyen 350-400 ezer forintba kerül. Mert, ja, és ez csak, nem, ez már az oda-vissza út, mert durván olyan 160, 70 és 200 között van. Ugye ez függ sok mindentől, hogy éppen a vatu árfolyama hol jár, meg milyen áron adják a repjegyet, de hogy sokba kerül feljönni a fővárosba, meg aztán visszamenni Tannára, ahol szolgálnak. És amikor itt vannak a fővárosba, akkor szereznek be mindent, amire szükségük van a következő hónapokban. Tehát ilyen bespájzolnak konzervekből, lencséből, amire épp szükségük van, meg ilyenkor van csak lehetőségük, tehát évente kétszer, hogy egyenek mondjuk sajtot. Tehát, hogy most itt a szomszédjukkal együtt egy hatalmas összejöveteli ok volt az, hogy találtak tiramisút Portvilában, vagy nem tiramisút, bocsánat, mascarpone-t, és csináltak belőle tiramisút, mert hogy mascarpone-t a Tannán egyáltalán nem lehet kapni. Portvilában is csak egy helyen, és ott is csak ilyen néha. És akkor most épp volt, és be tudtak szerezni, és akkor meghívtak minket is, és közösen mindenkinek jutott egy kanálnyi tiramisu, vagy egy ilyen merőkanálnyi, és azt megosztottuk egymással. Tehát tök érdekes, hogy itt ez szinte már ünnepnek számít, hogy találtak ilyet a fővárosba, és abban meg, ha belegondoltok, hogy ha szerencséd van, akkor abban a néhány havonta egyszeri alkalomban, amikor itt vagy és pont van, akkor csinálhatsz egy ilyet. Tehát annyira más itt az életritmus, meg az, hogy éppen mikor mit tudsz beszerezni, meg milyen áron tudsz beszerezni, ha éppen van. Igen, és akkor a visszautazással kapcsolatban. Hát csak Port Vila és Ausztrália között van nemzetközi járat, tehát hogy innen mehetünk Brisbanebe, meg mehetünk Sydneybe, és nagyjából ezek azok, amik a nemzetközi járatok, ha nem tévedek. És egyébként meg a különböző szigetekhez lehet eljutni az Air Vanuatu-val, ami Vanuatunak ugye a saját légitársasága. Egyébként 83 szigetből áll Vanuatu, és van egy nagy gépük, azzal tervezünk menni, arra foglaltunk ülést, de mondták, hogy hát az időnként lerobban, és akkor van a másik 3 kicsi, amivel próbálják ezt helyettesíteni. A kicsi gép alatt azt kell érteni, hogy ez egy ilyen 20 személyes gép. Hát az egy kicsit neccesebb dolog, mert nyilván a nagy gépen többen férnénk el, és a kicsi gépeket is használnák máshol. És hogyha arról van szó, hogy eljutni a fővárosból Tannára, akkor valószínűleg inkább azokat az embereket részesítenék előnyben, akik ott laknak, és nem a turistákat. Márpedig én is turistának számítok, illetve technikailag Mikiék is, mert hát nemrég volt az, hogy 10 éve laknak itt, és még nincs meg a vanuatui állampolgárságuk. Tehát igazából technikailag ők itt 10 évet turistaként élnek, és ilyen szempontból mi így hátrébb sorolódunk. Meg hát azért fehér emberek vagyunk, tehát hogy látszik, hogy olyan értelemben nem helyiek, hogy nem itt születtünk. Ja, és hát a nemzetközi járatokat ugye már törölték, mert elég intenzív a vulkáni aktivitás,
és a nemzetközi járatok nem kockáztatták meg azt, hogy ide jönnek Vanuatura, és elég sokan, tehát így hallottuk a híreket, hogy fölháborodtak azon, hogy megvették, kifizették a jegyet, készültek erre a nyaralásra, és nem indulnak el a gépek Vanuatu felé. Hát még nem hallottunk híreket arról, hogy végül is fog-e indulni, és ez egy kicsit aggódásra ad okot, hogy nem látjuk a honlapon se, bár itt nem feltétlen veszik komolyan azt, hogy mindent frissítve tartsanak, de azért aggódásra ad okot, hogy nem látjuk, hogy megy-e a gép akkor most holnap reggel 9-kor, aminek indulni kéne Vanuaturól Tannára. Majd meglátjuk, hogy sikerül-e eljutni, vagy még várnunk kell itt Port Villában, vagy fogalmam sincs, hogy ilyenkor egyébként mi van. De az is érdekes, hogy most így, amikor aktívabb fázisában van éppen ez a vulkán, mondta Zsófi, hogy egyébként nem kell maszkot hordani, a Zsófi a Miki felesége, de nem kell maszkot hordani, tehát a helyiek is el vannak így a működő vulkán mellett, csak kb. Naponta 3-szor föl kell söpörni, mert a vulkáni hamu az ellepi a környéket. De mire földet ér, tehát az nem forró, tehát kihűl az a levegőben, csak bosszankodásra ad okot. Viszont jó eséllyel látványosabb lesz a vulkán, amikor fölmegyek egy ilyen időszakában. Igen, ezeket mondtam. Ja, még egy érdekesség, ha már így közlekedés. Talán többen látták már, akik ismerőseim, hogy föltöltöttem a helyi egyik buszról képet, ami gyakorlatilag egy ilyen minibusz, tehát elférnek benne 9-en, de ilyenből rengeteg van a városban. Ha a rendszám a B betűvel kezdődik, akkor az busz. És azt nem úgy leintik, mint nálunk egy taxit, hanem valahogy úgy kell elképzelni, hogy kifordítják a tenyerüket, és így oda hívják a buszt. Vannak buszmegállók, amiket így vagy használnak, vagy nem. Annyira nem nincs kultúrája annak, hogy itt buszmegállók legyenek, viszont hoppá. Jó, szóval annyira nincs kultúrája annak, hogy itt buszmegállók legyenek, de igyekeznek rászokni arra, hogy nem csak random leintem az utcán, hanem vannak helyek, ahol összegyűlnek, és ott várják a buszokat, és ezeknek nincs menetrendje, tehát jön, amikor jön, meg megy, amerre megy, tehát hogy olyan sincs, hogy merre felé megy. Egyszer kipróbáltam itt a helyi buszt, illetve Tannán nagyjából csak azzal fogunk tudni közlekedni, és bemondtuk, hogy Seven Star, és akkor eljött ehhez a környékhez, és akkor ott mondta a Noel, akivel együtt utaztam, a Noel, illetve Málna a két gyereke a Zsófinak meg a Mikinek, tehát mondta a Noel, hogy merre felé kell kanyarodni, és kitettek minket a kapunál. Tehát kicsit olyan a busz, mint nálunk egy taxi, csak kényelmetlenebb, és olcsóbb. Tehát itt 150-200 wattú, tehát nagyjából egy 600 forint sincs egy út, hogy hazahozzanak. Tannán talán egy picivel drágább, de ott is abszolút elviselhetőek ilyen szempontból az árak. És még egy kis érdekesség Tannáról, hogy beszélgettem Mikiékkel, mondták, hogy Tannán a hús az egy elég nagy kincs. Tehát sokkal kevésbé lehet új dolgokat kapni ott, nem véletlen, hogy Port Villában jönnek időnként bevásárolni egy csomó mindent, amit szeretnének enni, meg amire szükségük lesz az elkövetkezendő hónapokban. És hát ott, ha nem is napi rendszerességgel, de megeszik a kutyákat is, macskákat is, és azért eljátszottam a gondolattal, hogy ha megkínálnának vele, akkor elfogadnám el. És azt mondtam a Mikiéknek, hogy ha megkínálnak ilyen hússal, és én nem értem, hogy ez milyen hús, el nem mondják nekem, tehát így megkóstolom,
Aztán majd utólag, persze most akkor el tudom mondani, hogy már ettem ilyet is, de nem tudom, hogy mennyire lenne kedvem lenyelni, így annak tudatában, hogy ez egy nálunk házi állatként kezelt állat, de valahol meg kíváncsi vagyok, hogy ízre, állagra, stb. Mennyire tér el attól, amiket megszoktunk, úgyhogy abba állapodtunk meg, hogy maximum utólag elmondják, hogy ez éppen macskahús volt például. Aztán egy-két érdekesség így a helyi kultúrával, szavakkal kapcsolatban. Tehát a piacon jellemzően nők szoktak árulni, és ezeket a nőket úgy hívják, hogy market mama. A piaci árus. Poénok után mindig pacsiznak, tehát, és jellemzően ilyen lentről indított, úgy tudom megmutatni, ahogy tartom a kamerát, tehát ilyen lentről indított pacsi, nagyjából ilyen csípőtájban lendítik a kezüket, és akkor ott is pacsiznak. Érdekes, hogy itt nem biccentenek, amikor találkoznak, hanem megemelik a fejüket. Tehát, hogy nem ez van, hanem, hogy na, izu. Aztán, amikor elhalad mellettünk mondjuk egy busz, ahogy sétálunk a Mikivel, ő rendszeresen így lájkolgatja őket, ami itt nem a taxit akarok fogni jelzése, hanem a minden rendben, hogy itt azért sétálgatunk, mert sétálni akarunk, nem azért, mert eltévedtünk, vagy gond van, mert itt próbálnak a turistáknak segíteni, tehát egy nagyon kedves népség. Meg azért az is előfordul, hogy igen, a turistáknak egy kicsit nagyobb árat mondanak, mondjuk egy 5-ször annyit, és nem 200 wattért visznek, hanem 1000-ért. De ha ismered a helyi szokásokat, és azt megemlíted nekik, hogy ez nem ennyi, akkor nem reklamálnak jellemzően. De hát nyilván ők is próbálnak plusz pénzhez jutni. És durva, hogy egyébként, ha belegondoltok, nagyjából egy 2,5-3-szor annyit ér a vatu, mint a forint, tehát hogy egy út lenne ezzel az emeltárral 2500-3000 forint, ami most, ha Magyarországon megnézed, hogy egy taxi mennyibe kerül, már nem is tűnik annyira vészesnek. Ja, és akkor van egy megkérdezik, hogy you good, tehát hogy ez a jó vagy? És akkor mondod, hogy istret, vagy istret namo, tehát hogy jó vagyok, meg nincs semmi gond. Érdekes, hogy amikor voltam itt a helyi múzeumban, amiről töltöttem is föl videókat, ott voltak azok a homokrajzok, meg amikor eljátszották Vanuatu nemzeti himnuszát egy helyi hangszeren, megjegyezte a srác, hogy látja, hogy milyen nagy darab vagyok, amikor akartam pólót venni. Kicsit ezen meglepődtem, mert hogy egyébként igaza van, de hogy ezt így mi kultúránkban illetlenség megegyezni, és akkor így a Mikiék mondták, hogy itt ez hogy nem illetlenség, ez itt bóknak számít. Tehát ők is mondják, amikor visszamennek tannára, akkor mondják nekik, hogy you fat goats. Tehát, hogy ilyen, látom, hogy jó, főszedte egy pár kilót, ami azt jelenti, hogy látszik, hogy egészséges vagy, és nem fogytál le valami betegség vagy probléma miatt. Tehát, hogy az, hogy valakire azt mondják, hogy el van hízva, az egy dicséret. Hát gyerekek, én hazataláltam. És még egy érdekesség, hogy Vanuatun vannak törzsek. És itt Tannán is, hogy van a sziget, így körben vannak törzsek, amik ilyen sávosan mennek föl a hegyoldalon. És azt hiszem az a törzs, amiben én leszek, az a madár törzs, és akkor annak is vannak különböző szekciói, és az, emiatt fölül van egy ilyen fölső rész, ők akik ugye mindent látnak, az a sólyom. Hát mi egy alsóbb részen leszünk, tehát én már egészen a tengerpartnál, Mikiék is lejjebb vannak, tehát Mikiék már így a törzs részei, tehát őket befogadták, ők már így a nagy család tagja, és úgy is kezelik őket, de ők
Fú, erre volt valami szavuk, azt hiszem, hogy a pigeon a madár, tehát hogy ők mint madártörzs, de hogy abból is nem a magasan szálló madár, akik fönt vannak, hanem a földi madár, és ők nem nagyon különböztetik meg a madár fajokat így a beszélt nyelvben, de hogy mondták, hogy gyakorlatilag ez a földi madár, ez úgy lenne magyarra lefordítható, hogy ők a tyúk, amiben ők tartoznak, a tyúk altörzs, vagy valahogy így lehetne megközelíteni. Ja, úgyhogy nem tudom, hogy ilyen értelemben most eljutok-e most tannára, vagy majd csak később lesz rá lehetőségem, most a vulkáni aktivitás miatt, vagy minden esetre imádkozni ér. Nem tudom, hogy mire számít, csak hogy így egy hónapra megyek, hogy én is törzstag leszek, vagy egyszerűen csak turistaként fognak kezelni. Lehet, hogy Mikiéknél azért volt más a hozzáállás, mert ők ide is költöztek, én csak egy pár hónapra jöttem. Ja, és ahogy mondtam, csak így random eszembe jutott, hogy az eredeti szállásom, amiről föl is töltöttem képet, hogy valószínűleg ott fogok lakni, végül nem ott fogok lakni. Egy sokkal szebb és sokkal olcsóbb helyen fogok lakni, majd képet úgy is föltöltök, meg valószínűleg videó bejelentkezés is lesz onnan, hogy pontosan hol lakok, de úgy, az eredeti szállásom az azt hiszem éjszakánként lett volna 5000 vatú. És ezt ugye mindig a vatut azt 2,5-3-mal meg kell szorozni, aktuális árfolyamtól függően, hogy akkor ez mennyi forint. Viszont Miki talált ennél olcsóbban szállást, és akkor fölhívta őt, hogy akkor ez így mennyi lenne, és akkor ott úgy indultak, hogy 4500, ami már egy kicsivel olcsóbb, meg ez kicsivel jobb elhelyezkedésen is van, amiről majd lehet, hogy később egy másik videóban fogok beszélni, hogy miért is mondom, vagy ez mit is takar. De egy fölhívta Miki, és akkor szóba került az, hogy akkor mennyi időre megyek, és akkor mondták, hogy hát tudom én, megyek itt július utolsó harmadába, és kb. Augusztusnak majdnem a közepén jövök el, és akkor így meglepődött a tulaj, hogy hú, ilyen hosszú időre, akkor lehet, hogy nem is 4500, hanem mondjuk legyen 3000, sőt, legyen 3000. És igazából Miki meg se szólalt, a tulajdonos lealkutta saját magának a 4500-as napjáról 3000-es napjára, amivel én sokkal, sokkal jobban jártam. Na, hát nagyjából szerintem ezek voltak azok, amiket így össze akartam szedni, vagy mondhatnám, hogy összekapirgálni, ha már így a tyúk törzse által fogok tannára utazni. És egyébként elgondolkodtatott az, hogy ha ennyire kétséges az, hogy oda jutok-e, akkor még inkább az, hogy egyébként visszajutok-e. Tehát, hogy indul majd repülő, mivel ha lekésem a nemzetközi járatot, azért az egy kicsit húzósabb árkategória. Egyébként vannak itt ilyen légitaxik is, amik megint csak, ha nem indul gép, de még a légitaxis azt mondja, hogy ő elindul. Kérdés az, hogy egyedül megyek, vagy másokkal együtt tudok menni, be tudok csatlakozni másokhoz, lesz-e úgy hely, indul-e? De sok ilyen kérdés van, hogy vissza tudok-e jönni, hogy tudok visszajönni, mert itt teljesen másképp működik a közlekedés, ahol sok pici sziget van, mint ahol egy összefüggő szárazföld, de hát más nem tudok mondani, mint az, hogy imádkozni ér. Aztán valahogy biztos, hogy visszajutok majd Magyarországra, de na, ezek ilyen érdekes szituációk, amikbe így bele se gondoltam, amikor elindultam, mert most már itt vagyok, úgyhogy ez van. És alig várom a folytatást, maradjatok velem, Isten áldjon titeket. Sziasztok!